Sziasztok! Üdvözlök mindenkit szeretettel a Nyereg alatt pizza filmes blogon. Mikor a maréknyi dollárt fejtegettem, említést tettem az olasz western 4 alapító atyájáról, 4 rendezőről. Ők Sergio Leone, Sergio Corbucci, Sergio Sollima és Duccio Tessari. Ma Duccio Tessari munkásságát és annak első spagetti western elemét szeretném bemutatni. Signor Tessari Genovában született, és leginkább forgatókönyvíróként egyengedte karrierjét kezdetben. Miután besegített Leone maréknyi dollárjánál, saját vadnyugati elképzeléseit szerette volna filmvászonra álmodni, amit nem sokkal később meg is tett, és milyen jól tette. Ebből született meg Una pistola per Ringo, vagyis magyarul Pisztolyt Ringónak 1965-ből. Tessari rendezett, ő szállította a forgatókönyvet és a sztorit, gyakorlatilag teljesen az ő alkotása, sok tekintetben hozzáadott a zsánerhez és újítani igyekezett. Magyarországon nem igazán ismert ez a film, ennek pedig egy elég profán oka van, nem készült hozzá magyar szinkron, pedig sok tekintetben nagyon figyelemre méltó és érdekes alkotás, és szeretném a következő pontokban kifejteni, hogy miért. Ringo, vagy másik nevén Angyalarc szerepére sikerült szerződtetni a korszak sztárját, Giuliano Gemmát. Na már most Signor Tessari hatalmasat húzott, megfogta a leonei névtelen férfi karaktert, és megalkotta annak totális antitézisét. Ringo annyiban spagetti hős, hogy elvei mentén a saját érdekeit nézi, csibész mentalitással él, és a maga módján önző, cinikus humorral és az elveivel vág vissza. Mintha egy olaszul beszélő Han Solót néznénk Millennium Falcon és Chewbacca nélkül. Ugyanakkor aránylag kommunikatív, udvarias, jól öltözött, megőrzi a hidegvérét minden szituációban, és viszki helyett tejet iszik, mert attól nem remeg a keze, ha lőnie kell. Zseniális karakteralkotás, és Giuliano Gemma egy az egybe levette a figurát. Már az is figyelemre méltó, amikor először láthatjuk, éppen ugróiskolázni tanítja a mexikói gyerekeket. Ismétlem, ugróiskolázni. Majd megperdülve lepuffantja az életére törő fickókat. A történet is nagyon használható, egy mexikói banda a határvidéken kirabol egy bankot, majd befészkelik magukat egy zsákmánnyal egy kicsit, de jól védhető tanyába, innen egy kis túszdráma is kezdetét veszi, a sheriff pedig tehetetlen, így nincs más választása, mint a 4 fickó lefuppantása miatt cellába rostokoló és tejet kortyoló Ringót beküldeni a rossz arcok közé. Nagyon tetszett, ahogy Ringo lavírozott közöttük, és mindig eszesen a maga javára fordította az adott szituációt, olyan szimpatikus pimassággal karöltve. A mellékkarakterek is érdekesek, a mexikói banda vezért alakító Fernando Sancho is kellőképp ellenszenves, másik újítás, és nem hittem, hogy valaha kimondom, a spagetti western karácsonykor játszódik, és nem válik zavaróvá. Bár azt el kell ismerni, valószínűleg ezen alapfelütés miatt visszafogottabb, a durvasága is, és nem is kimondottan véres. Meg kell említeni, egy kevéske, főként cínikus humorral is vegyítve van, ami épp hogy így nagyon jól áll neki. Ennio Morricone zenéje, mint mindig most is gyönyörű, a film alapzenei témája hangulatos. A dél-spanyolországi táj kopársága továbbra is nagyon szép köret, a Pisztolyt Ringónak pedig egy nagyon intelligens és szimpatikus spagetti western, mely hangulatosan ötvözi a romantikus amerikai elképzeléseket az alap spagetti panelekkel, és mindezt társadalnak bravúrosan megírt karakterek is, amik abszolút kiemelik az átlagból. Méltatlanul elfeledett darab, 80%, és nagyon ajánlani tudom mindenkinek, aki szereti a hangulatos spagetti westerneket. Köszönöm szépen a figyelmet, buona giornata a tutti!